Sziasztok! A mai videóban ezt az alsó szakaszt fogjuk megcsinálni. Azért veszem külön, mert ez a rész egy kicsit bonyolultabb. Ennek természetesen lesz folytatása, ezt csak azért szeretném nektek így megmutatni, hogy lássátok, hogy igazából ezt a részt fogjuk kialakítani, ahol a tyúkhanyónak majd a belső része lesz. Ide fog jönni majd a tömőanyag, és természetesen ez még emelkedni fog körülbelül idáig, majd a nyakrész az külön ugye fel fog ide emelkedni. Szóval a lényeg az, hogy most ezt a részt fogjuk itt belül megcsinálni. Kezdjünk itt. Az anyag, amit fel fogunk használni hozzá, egy fehér fonál, és ez egy ehhez illő, én 4 mm-es horgoló tűt fogok hozzá használni, és lényegében most semmi másra nem lesz szükségünk, csak erre a fehér fonálra. 20 darab láncszemet fogunk kezdeni. Aki nem látta esetleg az előző videót a torról, azt nagyon szépen kérem, hogy legyen szíves, nézze meg, mert ugyanazzal a technikával fogjuk most kezdeni ennek az alját, ezért is tartottam fontosnak, hogy mindenképp legyen rálátásotok arra a fajta technikára, és innentől kezdve az ilyen típusú részeket, azokat majd mindig így fogjuk kezdeni. Szóval 20 darab láncszemmel fogunk kezdeni, sima egyszerű láncszemsor, 20 darab. Picit lazában veszem itt is a fonalat, azért, hogy a hátsó részben kényelmesen tudjak dolgozni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 és 20. Ez lesz a tyúknak az alap belső része. De ugye nem itt fogunk dolgozni, hanem a hátsó részén. Emelek felfelé egy darab láncszemet, hogy legyen egy eltávolító részem, egy elhúzódó szem, és megfordítom. És itt, innentől kezdve a hátsó szemekbe, ahogy mutattam az előző résznél, én belekampózok, hogy picit meghúzzam a szemet. Ez mindig csak az elsőnél nehéz. Picit húzok rajta, hogy legyen hely hova nyúlnia. Szóval mindjárt közelebb jövök. Innen belekampózok, amennyire tudok. Kamerán keresztül elég nehéz látni, szóval innen belekampózok, kicsit megnyújtom, majd utána lefogom, és a másik irányból pedig bele tudom tolni a szemet, és utána összekapcsolom, mint egy normális rövid pálcát. Így. Utána megyek a következőbe, úgy szintén belekampózok, és a másik irányból pedig áthúzom. És megpróbálom kampózás nélkül. Sikerült így is, nagyon jó. Ezért jó, hogyha lazábbak a szemek, nem szorosan fogjuk, akkor igazából megrántás nélkül is simán sikerülhet. Jó, végig szaladok ezen a soron. Szóval a lényeg az, hogy nem a fonatba, nem itt elől dolgozunk, hanem megfordítjuk az egészet, és a hátulján lévő középrészbe, mindig azt szoktam mondani, hogy az eleje a szép fonat, a hátulja ez egy kicsit ilyen csúnyácska, de mégis olyan érdekes. Na most ott abban a csúnyácska részbe dolgozunk, és a hátsó középszálba, az X-nek lényegében a közepébe vezetjük végig az egyráhajtásos pálcánkat. Ez arra jó ez a technika, hogy a belső rész teljesen zárt lesz, és nem lesz közte egy óriási nagy tátongó luk, amin lényegében át lehet látni. Sokkal szebb és tisztább lesz tőle a munka. Én inkább kampózom, sokkal egyszerűbb, gyorsabb így nekem.
mindjárt a végéhez érünk. És a lényeg az, hogy itt nagyon figyeljetek rá, 20 darab rövid pálcának kell lenni, mert a lényeg a végére nekünk meg van számolva, hogy hány darabra kell kijönnie ennek a láncszemsornak. Szóval most értem az utolsó láncszembe, és most én meg is fogom számolni, hogy meg legyen a 20 darab rövid pálca. Na, még egyszer. És csak beleakad. Ezért nem szeretem ezeket az akrilos vonalakat, mert mindig 600 felé megy. Most első körben ugye itt ez az első sorunk, és 20 darabnak kell lenni. Mindjárt gyorsan megszámolom. 4, 6, 8, 10, 2, 14, 16, 18 és 20. Pontosan 20 darab rövid pálcám van. És ide az utolsó láncszembe, na, gyere ki, az utolsó láncszemembe készíteni fogok még pluszba ebbe a szembe 2 darabot. Szóval itt összesen 3 darab rövid pálcánknak kell lenni. Majd megfordítom ezt a részt, és láthatjátok, hogy itt gyönyörű szépen látszódik, hogy hol van ennek a rövid pálcának a másik fele. És na, ezen a rövid pálca részen fogok végig menni. Itt kezdem, és itt is nagyon fontos, ugye ez az első, és itt a 19-ig megyek, és a 20-ba majd 2-t fogok rakni, hogy ott is meglegyen a 3. Szóval ezt a zsinót pedig már automatikusan vezetem is a fonal mellett, és eltüntetem, hogy utána már ezzel ne kelljen foglalkozni. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, most értünk a feléhez, 11, 12, 13, 14, 15. Az előbb rosszul számoltam, szóval az első pont, ahonnan elindulunk, az lényegében ugyanaz a láncszem, ahova ugye 3-at tettünk, szóval innen indul 1. És az előbb 15 volt, szóval a 16-nál járunk most. Most jön a 17. Itt a 18. A 19, és a 20. az pedig ugyanaz, ami a másik oldalon az első. Itt ez lesz a 20. Ide 2 darabot fogok tenni, hogy ugye ez plusz még 2, meg legyen ott is a 3. Szóval 1, ugyanabban a lukban még 1. És így itt is megvan a 3 darab láncszemünk. Így, hogyha megnézitek, lényegében oldalanként 22-22 láncszemünk lesz, mivel hogy az első szembe dupláztunk, az utolsó szembe úgy szintén dupláztunk. Ezután megyünk tovább, összekapcsoljuk az elejét a hátuljával, itt ezzel a láncszemmel. Így. Egy kúszószemmel. Azért kúszószemmel, hogy itt ezt a sort teljesen be tudjuk zárni. Látjátok, milyen szépen összezár? Teljesen összezárnak a szemek, annak ellenére is, hogy azért ez aránylag egy vastag fonál, és attól függetlenül is gyönyörűen összezárnak a szemek. Na, innentől kezdve pedig egyrehajtásos pálcákat fogunk készíteni. Ide, abba a sarokba rögtön készítek 3 darab láncszemet a kezdeti pontnak, és utána pedig még egyszer, mivel hogy ez volt a legelső pontom, ugye itt, itt és itt, ez az legelső, ezért ugyanebbe teszek még egy darab egyrehajtásos pálcát. Ez csak itt fog megtörténni a sarokponton. És ezután megyek végig. Sima egyrehajtásos pálcákkal. Megyek végig a soron.
Gyere bele. Jó. Egészen addig a pontig megyek, amíg elérem a sarokban azt a 3-as szaporítást. Mindjárt mutatom. Még egyet. Nagyon figyeljetek rá, az elég látványos, ahol a 3-as szaporítás van. Itt, itt és itt. Jó, és itt az első pontunkban, ahol a legelső van, ide rögtön egy dupla egyrájtásos pálcát fogunk tenni. Ide egyet, és ugyanebbe a pontba még egyet. Most jön a középrész föntre, ide. Ide úgy szintén duplát teszünk. Ide föntre egyet, majd még egyet. És ezzel a mozdulattal följutottunk a csúcspontra, és most pedig átmegyünk a túloldalra. És a túloldalon ismét egyet, és még egyet készítünk. Így. És innentől pedig megint megyünk vissza egészen ide a csúcspontig. Ugye itt már nekünk az egyik része megvan, ez a része nincs meg, és ez a része nincs meg. Szóval most végig hasítunk gyorsan egyráhajtásos pálcákkal az aljáig. A végére értünk a sornak, arra nagyon figyeljünk oda, hogy itt ugye van egy ilyen kúszószem, ez volt az elején a kúszószem, ebben nehogy rakjatok. Ez igazából, ha megnézitek, ennek a töve. Úgyhogy nekünk itt a legelső az ez lesz, amiben dupla kell. Mindjárt mutatom majd kilapítva, hogy néz ki. Ide teszem az első duplát, és majd a másikat pedig a teteje részbe. Ide egy, és ide 2. Így. És ide már nem kúszószemet teszünk, hanem egyszerűen összekapcsoljuk az elejét a hátuljával. Egy olyan, olyasmi, mint a rövid pálca, de ilyen összekapcsolt szemmel. Szóval jelenleg így nézünk ki, egész jól látszódik, hogy kezd már kicsit alakulni ennek a tyúkocskának a popója, vagyis az alsó része. És most ugyanezt fogjuk megismételni még egy sorban. Szóval emelek rögtön felfelé 3 darab láncszemet. Ez lesz a kezdeti pontunk, és itt ezt rögtön duplázom is. Ugye itt ennek ez a szára. Ez. Úgyhogy ide rögtön teszem is a duplát. Vigyázzatok arra, hogy ne oda menjen, hanem bele a szálba. És ez lesz az első duplánk. De ugye ez még itt a sarkon van. Ezért nekem ez nem elég, úgyhogy ide lentre úgy szintén kell tennem egy duplát, 1 és 2. Na innen leszaladok gyorsan megint az aljáig, leszaladok az aljáig, és az utolsó, ugye most az előbb még 3 szemünk volt, most 6 szemünk van, de ebből nem 6-ot fogunk venni, hanem kiválasztom a középsőt, majd mellette 2-t. Úgy szintén középső, mellette 2. Szóval addig szaladok le, hogy a középső ponttól számított utolsó 2-ig, idáig. Idáig simán egy ráhajtásos pálcával fogok haladni, és innentől kezdve pedig duplázni fogom. Dupla, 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 dupla és dupla.
Ezt most megcsinálom, leszaladok az aljáig, és utána jövök vissza. Ide értem, ugye itt a középrész, 1, 1. És most megint ide a sarokba duplázni fogok 5-ször. Ide 1 darab dupla, megvan, még 1 darab dupla, megvan, még 1 darab dupla, na, kicsúszott, akkor még egyszer, még 1 darab dupla, 1, 2, megvan, még 1 darab dupla, 1, 2, megvan, majdnem, megvan, és jön az utolsó, ez már az átfordulásos dupla. 1 és 2. Átfordultunk, és mehetünk tovább vissza, egészen megint ide az alsó fenékrészig. Ezen gyorsan végigszaladok, és utána mutatom, hogy hol. Leértem a fenékrészhez. Láthatjátok, itt azért hátul a feneke az eléggé ilyen négyzet alakú, és én azon is vagyok, hogy minél jobban négyzet alakú legyen. Na most itt van egy darab láncszem, ebben ugye látjátok, ez innen indult ki. Ez ehhez tartozik megint csak. Az utolsó 3-ban, ami itt van, ide fogunk duplázni. Hogy is kezdtük? Összekapcsoltuk, és ide, ez már rögtön a szélén volt. Na most én viszont azt szeretném, hogy ez a hátsó rész, ez egy kicsit ilyen kockásabb legyen, hogy tudjátok, a csirkének az eleje kerekebb, de a hátulja az picit ilyen négyzetesen előrejövő legyen, ezért egy picikét máshogy fogom csinálni ezt a hátsó részt. Szóval az elsőbe még dupla egyráhajtásos pálcát fogok tenni, az utána lévőbe viszont teszek egy triplát. 3 darabot. 1, 2, 3. Ettől kicsit olyan kockásabb lesz majd a fenékrész, majd látni fogjátok. Mert hogy ugye ez itt egy kicsit így megsarkosodik. Ide középre viszont megint csak egyet fogok tenni, viszont ebbe, amivel kezdtem, ebbe is tenni fogok még egyet, azért, hogy ott is meg legyen a 3 darab, attól, hogy egy picit sarkosabb legyen. Szóval ebbe az utolsó szembe tegyünk még egyet, és ettől lesz kicsit ez a rész, mint láthatjátok, ez itt elég kerek, az pedig ott már ilyen négyzetes formájú. És most össze lehet kapcsolni megint a harmadik láncszembe az elejét a hátuljával, ezt ismét egy ilyen áthurkolással. Jó, és most pedig váltani fogunk ezeken a részeken, itt körbe, hogy ne legyen túl nagy ez a test, mert azért látható, ez egy aránylag vastag fonál, és nem szeretném, hogyha túl sokat venne el magából a terítőből. Ezért is mondtam, hogy a terítőt picikét nagyobbra lehet tervezni. Mindjárt mutatom. Szóval nem szeretném, hogyha túl sokat venne el, mert ugye még ide jönni fognak majd a tojások, ezért készíteni fogunk még egy sort, az pedig fél egyráhajtásos pálcákból fog készülni, de ezeken a pontokon, itt, ahol eddig egyráhajtásos pálca volt, a duplázásnál marad az egyráhajtásos pálca. Akkor kezdjünk is neki. 3 darab láncszemet emelek felfelé, és ebbe a sarokba teszek megint 1 darab egyráhajtásost. Ugyanezt fogom csinálni, hogy kinégyzetezzem ezt a sarkot, majd ide jönni fog még egy harmadik. A következőbe teszek egy duplát, és igazából itt ennyi lesz majd a duplázás, mert hogy ide többet nem is szeretnék. Itt innentől lemegyek az aljáig, egészen idáig. Itt most 7-et fogok venni. 1 a közepe, majd 1, 2, 3, és itt is 1 a közepe, és 1, 2, 3. Szóval összesen 7 darab egyráhajtásos pálcát fogok majd itt duplázni. Szóval én most itt tettem egyet, és ugye itt is lesz 1, 2, 3, 4, 5, és ez a 2, 6, 7. Úgyhogy innentől kezdve én most elkezdek leszaladni fél egyráhajtásos pálcákkal. Ettől nem lesz annyira széles a teste, de a sarok, és vagyis hát az eleje rész és a hátulja rész szépen fog vele kialakulni. Szóval csak leszaladok itt végig az aljáig.
hogyha valakinek nem megy így szemnézésre vagy ránézésre, akkor nyugodtan csinálhatjátok azt, hogy fogtok egy jelölőt, és ahol van ez a középpont, itt végighúzátok az ujjatokat, és ide beraktok egy jelölőt. Akkor tudni fogod, hogy ez a csúcspont, ez a középpont. És a középponttól számított 3-hoz is raksz egyet, a másik oldalra úgy szintén a 3-hoz is raksz egyet. És akkor nem lehet eltéveszteni, hogy hol van a közepe, mert hogyha az a baj, ha egy szál vagy egy szem elcsúszik valamelyik irányba, akkor, hogyha leteszed az elejét, ennél nincs jelentősége. De ha tegyük fel, mondjuk ezt egy kis cipőnél csinálnánk, akkor az eltolódna valamelyik irányba az orra, és már nem lenne olyan szép a végeredmény. Ennél azért nincs jelentősége, mert ezek a kis tasakok, amiket rá fogunk tenni majd a tyúkunknak a szélére, azok teljesen el fogják takarni igazából ezt a formát, de ez nekünk igazából egy útmutatás arra, hogy hogyan is alakítsuk ki magát ezt a formát a pipinél. Jó, még nem értem a közepére. Várjunk csak. Jó. 1, 2, 3. Oké, most értem ide a végéhez. Itt vagyok a középrésznél, és 1, 2, 3 van, és innentől kezdve ismét visszaváltok egy ráhajtásos pálcára, szóval összesen 7 darab egy ráhajtásos pálcát fogok ide az orrába készíteni. 1, 2, 7 darab dupla egy ráhajtásost. 3, úgy folyton rám tegeredik. 3, 4, 5, mindjárt folytatom. Teljesen becsomagolódott. Jó, 5, 6, 7, és az utolsó 7-es. 1 és 2. Jó. És igazából át is értünk a túloldalra. És most innentől kezdve megint el fogunk kezdeni lefelé haladni, egészen addig, hogy itt, ugye ezzel nem foglalkozunk megint csak, mert ez az összekötőpont. 1, 2, 3, 4 és 5 szemet, ide megint 3-at fogunk, nem várjunk csak, ide egy duplát, és ide 3-at fogunk megint tenni. Szóval a másodikba, de úgy is mutatom. Úgyhogy most gyorsan leszaladok fél egy ráhajtásos pálcával, és utána mutatom. Azért nem mondtam menet közben, hogy hány szem és hány láncszem és mennyinek kell kijönni, mert többször volt már pánikolás abból, hogy júj, hány láncszem, hogy nem jön ki a láncszem, úristen, mit rontottam el. Ne legyen ebből pánikolás, egy-egy szemen ez nem fog múlni, a méretén nem fog múlni. A méretén legtöbbször azon fog múlni most itt nálatok, hogy milyen vastag fonából készítitek, milyen típusból. Mert például ugyanezt a mintát, ha mondjuk Cataniából készítitek el, valószínű nem ugyanekkora darabot fogtok kapni. Nekem ez egy 4-4,5 mm-es fonál, egy ilyen jó kis akrilos téli fonál, és ehhez használtam egy 4 mm-es horgolótűt. Na most ugyanezt egy 2-es, vagy 2,5-es, vagy 3-as fonálból körülbelül szerintem a 3/4 lenne. Úgyhogy ezért mondom, hogy ne pánikoljatok, hogyha kisebb esetleg maga, vagy vékonyabb a tűtök, készíthetitek nyugodtan nagyobb darabbal. Annyit kell változtatni, csak hogy a belső sávot egyszerűen hosszabbra kell készíteni. Ami a lényeges, az, ahol a szaporítási pontok vannak. Nem a szám lényeges, nem a darabszám,
hanem hogy hol van a szaporítási pont, arra nagyon figyeljetek, és hogyha a szaporítási pontok megegyeznek, akkor lehet neked 50, 70, 80, 100, bármennyi szemed, ha nekem éppen csak 50 van, teljesen mindegy, ha a formája ugyanúgy néz ki, ez a legfontosabb, és ez a leglényegesebb, a szaporítási számok. Szóval ideértem 2, 4, az 5. láncszemnél vagyok. Ebbe a láncszembe most egy dupla fog jönni. És a mellette lévőbe pedig, hogy maradjon nekünk ez a négyzetes forma, ezért ide egy tripla fog jönni. Szóval 3 darab egyráhajtásos, hogy sarkos maradjon. 2 és 3. Ezután jönni fog ide még egy dupla mellé, még egy dupla, és az utolsó dupla. És ne felejtsük el, hogy a legutolsóba ugye először csak duplát raktunk, de szeretnénk, hogy sarkos maradjon, ezért ide, ebbe, jaj, most nem látszik, szóval ebbe a szembe, amivel kezdtük a 3 láncszemet, ide úgy szintén megint teszünk egy darab egyráhajtásost. És mindjárt összekapcsoljuk az elejét a hátuljával, ezt is lehet egy összekapcsoló szemmel, és megmutatom a formát, hogy miért lényeges ez. Nézzétek meg, hogy az eleje íves, még a hátulja a 3-as szaporítások miatt kocka formát vesz fel, vagyis hát egy kicsit ilyen, nem azt mondom teljesen téglalapot, de picit ilyen téglalapos formában alakul ki, és ezzel lesz olyan szép formája, amilyennek kell lennie. Ha ezzel megvagytok, ezután már csak felfelé fogunk dolgozni, és most én azért nem akarom húzni ezzel az időt, mert mint láttátok az előző fotón, én már készültem előre, szóval most itt leszedem ezeket a tojástartókat, hogy lássátok, hogy miről is beszélek. Maga a sor, amit felfelé fogunk haladni, sima egyráhajtásos pálcával, első körben 4 darab sort fogunk készíteni, a 4 darab sor az pedig úgy fog kialakulni, hogy készítek felfelé 3 darab láncszemet, majd a fonatomat, ami itt van, az egy gyönyörű szép fonat az oldalán, ezt meg fogom felezni, és belső szálas hurkolással fogok egyráhajtásos pálcát készíteni. Mit jelent a belső szálas hurkolás? Van a külső szálas, ez a külső szál, amikor megfelezve magam felé horgolok, és van a belső szál, ami a mintának a belsejéhez esik, ez a belső szál. És mit érek el ezzel? Ezzel érhetem el azt, mint itt a tojások részénél is, hogy kialakul egy ilyen szép peremrész, ami itt is gyönyörűen látható. Miért vagy ilyen homályos? Na. Szóval egy ilyen gyönyörű szép peremrész alakul ki, amivel azt fogjuk eredményezni, hogy ennek a tyúknak lesz majd egy alsó tartása azért, hogy látjátok, itt is ilyen szép kockás, itt pedig szép íves, szóval, hogy lesz egy szép tartása, hogy megtartsa magát majd a terítőn. Mindenképp fogunk belevágni egy kartonpapírlapot, és én úgy gondoltam, hogy ezeknek a tojásoknak az aljába is rejtve alulra egy kis kartonlapot lehet merevítésnek berakni, de természetesen ez nem kötelező. Ezt csak azért mondtam, mert ugye nem minden tojásnak az alja szép, egyenes, és így fölhúzódik rá ez az egész. Viszont ha teszünk bele oda egy merevítő kartont, akkor ez a forma így szépen megmarad, de ezt úgyis le fogjuk varni ilyen formában a terítőre, vagyis lényegében ez így fog megállni a terítőn, de ahhoz, hogy a tojás szépen álljon benne, ahhoz szerintem azt gondolom, hogy kelleni fog bele mindegyikbe egy kis darab merevítő karton, de ezt majd később úgyis megmutatom. Szóval a lényeg, hogy most jön a következő sor, és ebben a sorban a megfelezett szemeket fogjuk egyráhajtásos pálcákkal körbehorgolni. Itt nem lesz már szaporítás, nem lesz fogyasztás most még, egyelőre csak sima egyráhajtásos pálcákat fogunk készíteni. Így megyünk körbe. Egyszerű sima körrel. És amikor elkészül a 4 darab sor,
4 darab sort készítünk egymásra. Ez gondolom nem bonyolult, ezt meg tudjátok csinálni, ezért ezt nem szeretném ezzel húzni a videót, hogy én most ezt itt egyesével megmutogassam nektek. Ha elkészült a 4 darab sor, akkor pedig egy gombostű segítségével a széléhez applikáljuk ezeket a kis tárolókat. Azért mondom, hogy nem kell a számokat nézni, hogy hány darab maga a láncszemünk, mert ezt nem fixen. Én most nem azt mondom, hogy 66 a láncszem, és mivel 10 darab van, akkor 6 láncszemet szedünk ki ezekből, hanem tetszésszerűen oda applikáljátok úgy, ahogy nektek megfelel, ahogy nektek tetszik, és miután ez megvan, utána a horgolást úgy fogjuk folytatni, mindjárt mutatom, hogy a horgoló tűvel ezeket így ide fogjuk horgolni egy sima, egyszerű, rövid pálca sorral. Ezt mutatom is. Menjünk tovább. Egy pillanat már is, csak valahol itt elszítettem a láncszememet. Megvan. Oké. A lényeg az, hogy applikálásnál, majd mutatom mindjárt, a szemek teljesen össze kell, hogy simuljanak. Mire gondolok? Ugye itt lehet, hogy úgy áll, hogy mondjuk itt a 2 közt luk van. De mennyivel szebben néz ki, hogyha úgy áll, hogy amikor horgolok ide egyet, és oda csípem, úgymond oda horgolom, és a következőt pedig már innen veszem, mondjuk a széléről, és közvetlenül ide mellé. Hogy szinte azt lássam, hogy a 2 szem itt majd egymás mellett érintkezik. De ezt úgy is mutatom, mert ez így most bonyolult elmagyarázni, de ezt látni fogjátok. Viszont én nekem most így kell szedegetnem ahhoz a tojásokat, hogy ezek a formák puhák legyenek, és könnyen tudjam őket horgolni. Elnegurult. És természetesen úgysem ilyen tojások kerülnek bele, hanem igazi tojások, amikkel teljesen más formát fog adni. Jelenleg ugye, ha elkészült a 4 darab sorotok, akkor így kell, hogy kinézzen maga ez a forma. És most pedig akkor kezdjük el összekapcsolni az elejét a hátuljával, és nem is az elejét a hátuljával, hanem ezt a formát magával a testtel. Első körben tehát azt tanácsolom, hogy kezdjétek el egy gombostű segítségével, akár több irányból is felapplikálni ezeket a kis tárolókat, és hogyha ezzel megvagytok, akkor utána keressétek meg azt a pontot, ahol befejeztétek a horgolást, nekem ez itt van, ez a hátsó sarokpontja, nem, az eleje, bocsánat, ez a hátulja, az a négyzetes. Egyébként nagyon jól kitűnik, látható, hogy hol is van a hátulja. A hátuljához én 1 darab tojástartót raktam, az elejéhez viszont, ha megnézitek, hogy ilyen szép kerek legyen, ezért oda 3-at raktam. Lényegében követem azt a mintaelvet, ahogy horgoltam is. 1-et raktam középre, 2-t ide a sarokpontra. És utána jött 1, 2, 3. Majd az elejére úgy szintén 1 darab, és itt megkövettem ezt az ívet. Na, akkor most kezdjük el horgolni, összehorgolni. Lényegében a horgolás nagyon egyszerű. A lilát összehorgolom a fehérrel, itt egyetlen 1 darab rövid pálca sort fogok készíteni, amivel végig megyek a teljes mintán. Annyi a lényeg, amit az előbb mutattam, hogy próbálok szemenként odahorgolni, ahol van, de ezt már is mutatom. Ami még nagyon fontos, hogy mindenképpen úgy horgoljatok, hogy a tálaknak ez a belső része, ahol befejeztük, ez belül álljon. Szóval ez ne ide kívülre kerüljön, hanem kívül mindegyiknél a szép része legyen. Ott belül, ott pedig a csúnya része. Csúnya, hát igen, a befejezett része. Szóval kezdjünk is hozzá a mintánkhoz. Nagyjából körülbelül 6 és 8 láncszemet horgolunk egy részhez, de mondom, ezt ne befolyásoljon titeket, ez teljesen nincs törvényszerűvé téve, hogy hogyan kell csinálni. Ezt ahogy esik, úgy puffan alapon, jó, ez így most hülyén hangzik, de próbáljátok meg nagyjából egységesen eloszlatni a mintát. Kezdjük utód, belehorgolunk ide, majd keresek egy szálat,
ahol össze tudom kapcsolni. Ez lesz a kezdeti pontom. Ezt összekapcsolom az elejét a hátuljával. Majd keresek egy egyrehajtásos pálca tetőt itt, és azt belehorgolom a következő láncszemembe. Oké, mehetünk tovább. Jön megint a luk. Aztán az megy a következőbe. És jön megint az egyrehajtásos pálca teteje. Oké, most értünk nagyjából a középrészhez. Itt megint jön egy darab egyrehajtásos luk. Oké, megint jön a minta közepe, és megint az egyrehajtásos luka. Oké, ezt itt összekapcsoltam. Jó, és most megyünk tovább még egy kicsit. Egy darab, és az egyrehajtásos. És a legutolsó az pedig legyen megint a luk, mivel hogy lukkal kezdtük, szóval a luk, és ismét bele a lukba. Így az első kis kosarunk lényegében föl van téve úgy, hogy nem is lehet látni, hogy hol kapcsoltuk össze. Jó, mehetünk tovább. Most megint megkeressük a lukat. Ugye innen kezdtük. Akkor megint a luk, és ezután, ezt én le is szedem innen most már, luk, és megkeresem a következő egyrehajtásos pálcámnak a lukát. Oké, jöhet megint egy darab egyrehajtásos, majd a következő, vagyis egy darab a kosárból, és egy darab luk az egyrehajtásosból. Megint egy luk, és megint a tyúk. Megint a kosár, megint a tyúk. Azért kell felapplikálni, hogy nagyjából azért lássuk, hogy hova esnének a tojások, és ahhoz képest próbáljuk meg a kosárt felvenni, úgymond hozzá. Oké, mehetünk tovább, megint a kosár, és megint az egyráhajtásos. Jó, itt az összekapcsolásom nekem a fonálnál, megint a kosár, egyráhajtásos. Még egy picit mehetünk arrébb, mert még nem értünk oda a másik kosárhoz. Amikor már nagyjából látom, hogy elérem a másik kosár applikálását, akkor látom, hogy a végéhez érek, itt van még egy, és végül egy luk megint. Oké, nézzük mekkora a méret, ez így nagyjából jó lesz, ide nem kell több luk, szóval itt most ennél fejeztem be. Ezért mondtam, hogy igazából teljesen lényegtelen, hogy hogyan rakjuk fel. Ha gondoljátok, és nem szeretnétek így felvarni, akkor lehet úgy is, hogy a tyúk teljes testét meghorgolod, fogsz egy ragasztópisztolyt, egy ilyen hájsz ragasztópisztolyt, ezt a forrós, tudjátok, ezt a szilikonost, és egyszerűen, mikor már kész vagy, akkor fogod, és az összes kis tárolót odaragasztod az oldalához. Ez is egy megoldás. Én azért nem szeretek ilyen megoldást csinálni, mert én sokkal jobb híve vagyok annak, amikor így kézzel meghorgolom a dolgokat. A következőnél esetleg lehet annyit, hogy a lukba is belemenjünk, hogy bemegyek ide a lukba, majd bemegyek a másiknak is a lukába, és így összekapcsolom a kettőt egyszerre. Belemegyek ide, és összekapcsoltam az elejét a hátuljával, de igazából nem szeretném mégse. Egyszerűen csak lukba még egy utolsót. Jó? Jön a következő, megint megkeresem a középrészt, ide teszem, beillesztem középre, megint a luknál indulok, gyere már ide, és megint megkeresek egy pontot a tyúkon. Hogy ne legyen túl unalmas ez a videó, azt gondolom, hogy elég sok megmutattam, hogy hogyan készítem én. A többi is teljesen ugyanúgy készül, ez teljesen tőletek függ, ha az egyik kicsit szélesebb, a másik nem. Teljesen lényegtelen, mivel hogy tojások kerülnek bele, ezért nem lesz neki egyáltalán lényege az, hogy most az ott hogy is fog kinézni, a másik pedig, hogy majd az oldalfalhoz ide még hozzá fogjuk varni az alsó peremrésznél. Szóval ezen én most körbe megyek, és hogyha kész vagyok, akkor jövök vissza, és utána mutatom a tyúknak a teste folytatását. Jó, végére értem a sornak, jelenleg fent van az összes tojástartó, és most pedig egyráhajtásos pálcákat fogunk ismét készíteni úgy, mint az aljánál. Most megint emelünk felfelé 4 sort, és megnézzük, hogy ez a 4 sor elegendő ahhoz, hogyha elkezdjük kitömni a testét,
akkor össze tudjuk-e húzni fölül, de szerintem azt gondolom, hogy 6 sorra lesz szükség, de első körben készítsünk még felfelé 4 darab sort. Teljesen ugyanúgy történik, ahogy eddig, 3 darab láncszemet emelek felfelé, majd az egyráhajtásos pálcákat a rövid pálcáknak a tetejébe fogom tenni. Egyszerűen szépen megyek körbe. Miután ez megvan, összekapcsolom az elejét a hátuljával, majd ismét készítek egy sort, majd megint, és majd megint. Hogy ne legyen túl unalmas ez a videó, mert most már így is eléggé hosszúra sikeredett, én ezt most itt megcsinálom, ezt a 4 sort, és miután kész vagyok, utána jövök vissza, és mutatom, hogy mi a következő lépés. Szóval 4 sor, egy rájtásos pálca felfelé. Na, jelenleg így néz ki a tyúk. Végül is annyit csináltam, hogy 4 sor helyett 9 darab sort készítettem fölfelé, és ez azért kell, hogy a tyúknak a teste egészen ilyen kiszélesedő tudjon lenni, mindjárt mutatom felülről, szóval így kiszélesedik, mint egy igazi tyúk, és úgy ül rá lényegében a tojásaira. Alulra beletettem egy darab kartonlapot, és kitömtem, de ez még igazából nem a végleges verzió, mert ugye ezt majd szét kell nyitni, és először el fogjuk készíteni a fejerészt. Annyit csináltam még, hogy ezekbe a tojás alapokba is tettem egy darab kemény kartonlapot, ezzel adva egy stabil talpat neki, ahogy áll éppen rajta, és mindjárt megmondom nektek, hogy hány darab, hogy hogyan kell összerakni. Szétnyitom, és megmutatom, hogy hogyan csináltam azt a részt. Szóval a 9. sor után ilyen magasnak kell lennie. Annyit csináltam, hogy dupla szállal horgoltam ezt, hogy erőteljesebb tartása legyen magának a csirkének, és megtömtem körülbelül a 3/4-ig. Látjátok, hogy nem teljesen a tetejéig tömtem meg. Ezután úgy úgy kapcsolom össze, hogy ez a hátsó rész, ez itt a farokrész. Ide mindenképp jönni fog egy darab gombos tű, és lényegében ez a farokrész, ez így ki fog nekünk majd emelődni, ide majd mindenképp tömni fogunk még. Aztán mivel ezt majd így fogjuk összehorgolni, nem így, csak most azért csináltam így, hogy ez csak így nagyjából nézzen ki, hogy lássátok, hogy haladtam eddig. Szóval ezt a 2 részt, ezt majd szemben egymással fogjuk cikcak alakban összehorgolni. Aztán teszünk még egyet, ez már egészen majd a test része lesz, itt a középrésze, ahova jönni fog majd a szárnya. És végül ugye a feje. A fejét úgy csináltam meg, hogy 22 darab láncszemet hagytam ki. Próbáljátok meg úgy csinálni, hogy a középponttól számítva innen, ha így összerakod a szemeket, itt 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, és látjátok, ott a tű. Szóval 22 darab láncszemet fogunk itt külön kiszedni, és ez lesz a feje. Hogyha úgy érzitek, hogy ez egy picit kicsi, akkor nyugodtan lehet 24-26 láncszemet is, akkor egy picit hátrább húzzuk ezt a tűt. Ez a tű azért kell, hogy lássuk, hogy hol kell majd összekapcsolni az elejét itt ennek a résznek. Szóval ezt a részt itt most egyszerre, egybe kell majd nekünk horgolni. És itt, amikor, hát gondolom ez nem egy nagy ördöngőség, belecsatlakozunk itt, emelek felfelé 3 darab láncszemet, és folytatólagosan jövök felfelé, körülbelül szerintem egy 6 soron keresztül, az már úgy bőségesen elég lesz arra is, hogy készítsünk neki tarajat, és előre ezt a kis piros logóját, nem is tudom, minek hívják azt, és a csőrét, és a szemét, és akkor utána erre fog jönni ugye most a kalap. Szóval akkor most nézzük meg, hogy hogyan kapcsoljuk össze ezt a részt, és hogyan kezdjük el együtt. Szóval kezdjük el a horgolást itt a nyakrészben, belecsatlakozom, úgy szintén dupla fonállal készítem, hogy legyen tartása, addig maradjon bent nyugodtan a tömőanyag és az összekapcsolás is. Az összekapcsolás fontos azért, hogy lássuk, hogy honnan indulunk el. És akkor emelek felfelé
3 darab láncszemet, ugye az első az a kezdeti pont volt, és még 2-re, és innentől kezdve számolom 24 darab láncszemet. Ez a második. 3. Nincs összevarva, de nekem ezt folytatólagosan össze kell kapcsolnom az elejét a hátuljával, és ezt majd varrásnál össze fogom még egyeztetni. Szóval egyszerűen ezt itt most ide ráhúzom. Próbálok közelebb menni, csak annyira nagy már a tyúk, hogy már nem tudok nagyon ráközelíteni, ezért így oké. Szóval, és itt emelek felfelé 3 darab láncszemet, és itt most, mint látható, megvan már az összekapcsolás. Ez lesz a nyakrész. Na most én ezt megpróbálok, ebből készítek még felfelé 5 sort, hogy meglegyen a 6 sor. Egyelőre ez most én nekem jónak tűnik, hogy most készítek még felfelé 5 sort, és ha kész vagyok az 5 sorral, akkor jövök vissza. Szóval most elkezdjük beszűkíteni a fejet, amit úgy fogunk csinálni, hogy minden harmadik láncszembe készíteni fogunk egy darab fogyasztást, viszont itt a fejrésznél, ami úgyis kalap alatt lesz, ezért nem fogunk egy ráhajtásos pálcát készíteni, hanem készítek 2 darab láncszemet, majd fél egy ráhajtásos pálcákkal fogok horgolni. Szóval ide teszek 1, 2, 3, és rögtön egy fogyasztás. 1 és 2. Összekapcsol. Majd megint jön 1, 2, 3, még egyszer, 3, és rögtön egy fogyasztás. Ezután megint jön 1, 2, 3, és megint egy fogyasztás. Jó, forgatunk a csirkénken, és megint jön 1, 2, 3, és a végére egy utolsó fogyasztás. Ugyanezt fogjuk ismételni, csak most 2 darab láncszem után jönni fog a fogyasztásunk. Összekapcsolom az elejét a hátuljával, ezt egy kúszószemmel fogom összekapcsolni, majd emelek felfelé 2 darab láncszemet. Itt láthatjuk, a fej elkezdett egy picikét már befelé irányulni. Fél pedig megint ugyanezt a folyamatot fogjuk ismételni, annyi különbséggel, hogy 2 darab fél egy ráhajtásos pálcát készítünk, 1-2, majd egy fogyasztás. Ismét 2 darab, 1, jaj, kijöttem a kamerából, 2, és egy fogyasztás. Oké, fordítok egy kicsit a fejen, megint jön 2 darab fél egy ráhajtásos, 1-2, és egy fogyasztás. Így, egész szépen kunkorodik felfelé, megint jön, egy, 2, és egy fogyasztás a végére. 1, 2. Jó, végéhez értem megint a sornak. Ugyanezt a folyamatot fogjuk ismételni, és most úgy, hogy egy darab láncszem és fogyasztás, és a végén pedig össze fogjuk, ami még marad, itt húzni középen. Szóval mehetünk tovább, visszaforgatom a tyúkot. Emelek felfelé 2 darab láncszemet, 1 darab egyráhajtásos pálca, és egy fogyasztás.
Jó, ismét egy darab egyráhajtásos, vagyis fél egyráhajtásos, bocsánat, és egy fogyasztás. Így, megint egy darab. És megint egy fogyasztás. Oké, fordítunk. Megint egy utolsó. És egy fogyasztás. Oké. Egy. És itt az utolsó. Itt már nagyon-nagyon szoros lesz a vége felé. És végül összekapcsolom az elejét a hátuljával egy kúszószemmel. Egy picit hosszabb szálat húzok föntre. Ezt elvágom. Figyeljetek arra, hogy azt a szálat vágjátok el, ami mozgatható, nehogy véletlenül pont a tövénél az a szál legyen elvágva, ami már nem mozgatható, mert akkor nem marad mivel dolgozni tovább. Ezután a maradékokat Na, és most nézzük, hogy nézünk ki. Most jelenleg ugye ilyen kis csúcsos feje van, mint ahogy egyébként is lennie kell. És most ezt a kicsike lukat azért nem akartam már beszűkíteni, mert akkor ennyire nagyon csúcsos lenne, és a kalapot készítünk a tetejére, nagyon csúnyán néz neki. Ezért ezt az utolsó részt egy vastagabb tűvel én most egy egyenes öltéses technikával össze fogom ölteni. Az azt jelenti, hogy öltök a külső szálba ide, és ugyanezt a külső szálba a másik oldalra is megcsinálom. Ez így be fogja nekünk húzni középre, lehet kívülről, a másik oldalt úgy szintén kívülről. Megint kívülről, nem tudom mennyire látszik, mindig megfelezem a fonatot, és mindig a külső szálba, a külső szálat öltöm bele. Most még egyelőre nem feszítettem meg, majd mindjárt meglátjátok miért. Szóval mindig a külsőbe, és az utolsót pedig innen fogjuk, de először még meghúzom az egészet. Így összeáll az egész, be tudok nyúlni alulról. És ha megnézitek, akkor egy szép ilyen egységes csíkot alakított ki nekünk. Ha ez ki lesz tömve, akkor ennek nem lesz csúcsos a feje. És akkor most azt az utolsó szállat, amit mutattam, azt még mindenképp be kell húzni, mert az még ott eláll nekünk. Szóval ezt az utolsó szállat, hol is van? Ja, itt. Ezt az utolsó szállat, ezt még ide behúzzuk középre. És ezután visszamehetek alulra, vissza a fejbe, és alulról kihúzom a tűt. Hát lényegében így dolgozom el ezt a fejrészt. Na és most ide jöhet bőséggel a tömőanyag, jó kemény legyen ez a fejrész, hogy megtartsa nekünk majd az egészet, és akkor oda jön egy kalap. Mindjárt ezt hozok tömőanyagot, és akkor megtömjük. Jó, és akkor én úgy szoktam csinálni, mert nekem picit ilyen régébű fajta már a szivacsom, hogy felfrissítsem, ezért így jó kicsi apró darabokra szét szoktam tépegetni. Ettől jól felpuhul. Nekem elméletileg, ha minden igaz, Pesten vásároltam antiallergén tömőanyagom van, de hogy ebben mi igazság van, vagy mi nem, fogalmam sincs. Minden esetre én hiszek nekik, legalábbis szeretnék hinni nekik, úgyhogy azt tömök bele, és hát jó, keményre kitömjük. Megint veszek egy kis anyagot, ezeket is jól feltépkedem. Ettől kicsit megpuhul, de mégis tömören fogja tömni. Jó, mehet bele a nyakába. Így. Annyira nagyon ne emeljétek ki, mert hogy túl magasra kiemelitek a nyakat, akkor utána elveszíti a tyúk formáját, és igazából csak egy nagy, hosszú kiálló rúd lesz ott a fejnél, ahelyett, hogy egy szép formájú tyúkunk lenne. A testében még mindenképp kell tömni, mivel ez még nem elegendő, és ezután a lépés után akkor megmutatom, hogy hogyan készül a maga a test összevarrása, és akkor igazából most ebben a videóban többet nem szeretnék
mutatni, mivel hogy már így is nagyon hosszú a videónk, és úgy gondoltam, hogy akkor a következő részben jönne az arc kialakítás, a taraj, és minden egyéb. És akkor oké. Na szóval, úgy kell tömnünk a testet, mindjárt mutatom, mintha egy kacsatest lenne. Látjátok, hogy így kiszélesedik két oldalra. Kicsit ilyen kis dagatkára. Mert hogy utána ezt az egészet ide befogjuk, így lesz ilyen szép kerek teste. Így. És arra nagyon figyeljetek, hogy ugye itt alul nekünk volt egy peremrész. Oda mindenképp kell bőven tömőanyag, hogy ez a szép peremrész ott alul, az ott megmaradjon. Mert ha az elveszíti a formáját, akkor a tojástartó nem fog szépen megállni a test mellett. Úgyhogy oda le mindenképp kell bőségesen tömőanyag. Jó. Rendben. Na és most fognak kelleni a gombos tűk. A farkincába külön teszünk tömőanyagot, még mielőtt ezt össze varnánk. Szóval a farokrésznél egy picit több tömőanyagot teszünk ide, és úgy fogjuk összecsípni itt a farkarészt, hogy picit ilyen csúcsosan fölfelé álljon. Ide bele fogok tenni egy horgoló, vagy egy gombos tűt, de valójában nem így fogjuk összevarni, hanem majd így egymással szemben. És ezután lenyomjuk a testét középen, és két oldalról egymással szembe húzzuk az anyagot. Így haladunk tovább. Ide egyet, következőt úgy szintén. Nekem egyébként kicsit a teste jobban hajaz egy kacsára, mint egy csirkére, de a végére majd egészen csirkés lesz már. Oké. És akkor úgy, most ezzel itt meg vagyunk. Most szembefordítjuk magunkkal a csirkénket, és egy tűbe teszünk fonalat, és elkezdjük, ugyanazt az öltést fogjuk alkalmazni, amit az előbb készítettünk a fejnél, csak ezt most itt fent a testnél. Szóval külső élbe öltünk, mindig csak a külsőbe. Húzunk egyet, majd innen megint a külsőbe. Jó, és szép fokozatosan ki fogjuk venni majd a tűket. Jó, most kiveszem az első tűt, ami itt van a tőnél. Megtalálom, hogy hova szúrtam, átcsúszott sajnos. Oké, megvan. Jó, kivettem az első tűt. Na szóval, itt van ez a fele, kicsit rámegyek, ide a külsőbe öltök egyet, átmegyek a túloldalra, úgy szintén a külsőbe öltök még egyet. Átmegyek a túloldalra, külsőbe öltök egyet, átmegyek a túloldalra, úgy szintén öltök még egyet, és így haladok a teljes testtel, nem muszáj azonnal mindig rögtön behúzni, de időnként azért érdemes, hogy szép egyenletes legyen a varrásunk. Jó, most ezt itt behúzom, egyszerűen fogom és meghúzom. És akkor itt szépen összesimul a test ezen része. És ezután jön megint, majd innen kívülről megint. Oké, odaértünk a következő, és közben tele vagyok hajszálakkal. Igen. Jó. Jöhet a következő tű, megint kivesszük, akkor itt megint szétnyílik nekünk a kacsateste, vagy kacsa, csirketeste, és jöhet a következő öltés úgy szintén, erről az irányból, a következő öltés pedig ebből az irányból. Nem? Ott egy lukkal arrébb. Próbáljátok meg minden lukba beleölteni. Szóval nincs úgy, hogy most kihagyok egy szemet. Én is próbálom úgy csinálni, hogy az összes, mindegyikbe, szóval oda-vissza túloldalt, itt ebbe, aztán ebbe, és egyesével megyek az öltésekkel, pontosan ezért, hogy minden lukba legyen.
mert így lesz szép az összevarrás. Ott már van, akkor ide jövök ebbe. Oké, jöhet a következő. Az pedig ebbe. Na, nem mutatom végig a teljeset, mert igazából ennek így nincs sok értelme, meg szerintem eléggé érthető, hogy hogyan is kell itt ezt összevarni. Szóval igazából ennyi lenne akkor most maga ez a test, ezt majd picit el kell természetesen rendezni, és akkor amink már kész van, ugye maga a terítő, a tyúkunk eddig nagyjából elkészült, majd mindjárt összevarrom, és akkor töltök fel úgyis egy friss képet róla, és ezt azért csináltam picit hosszabbra, mert ugye a kalap az majd ide rá fog jönni a fejére, majd meglátjátok, hogy nagyon cuki kalapot terveztem, a szeme körülbelül ide fog jönni, és ide jönnek majd a többi részei. Nagyon cuki lesz, nagyon aranyos lesz, igazából ennyi lett volna akkor ez a mai videó, remélem, hogy tetszett nektek is, hogyha úgy gondolod, hogy szeretnéd elkészíteni, akkor gyere és tarts velünk, még igazából szerintem simán el lehet készíteni, de bármikor el lehet készíteni, ez nincs időhöz kötve. És hogyha úgy érzed, hogy tetszik, akkor kérlek nyomj egy lájkot, jelölj be, oszd meg, és írd le a véleményed, hogy te hogyan készítenéd el. További szép napot kívánok nektek, jó alkotást, sziasztok!